Nádas Tamás 29 évesen egy sétarepülés alkalmával került közelebbi kapcsolatba a repülés világával. Annyira megfogta a repülés szeretete, hogy meg sem állt a világbajnoki győzelemig. Addig mondhatom, hogy vendégünk Nádas Tamás? Hogy nem mondhatnád. Ja. Szia Tamás, és gratulálunk, ugye nyáron szerezted meg a világbajnoki címet. Szervusztok, és nagyon szépen köszönöm a gratulációt, nagy öröm számomra. Mit lehet ebben világbajnokni? Hát lehetett egy pár csavart csinálni, és ezt úgy több bíró kényes szemmel nézi, és pontozzák ezeket a figurákat, nagyon szigorú szabályrendszere van. Mi a különbség a jó csavar és a rossz csavar közt? Hát, hogy kapsz rá jó pontot vagy rossz pontot. Jó, azt igen, de igaziból? Igaziból gyakorlatilag a precíz repülést nézik, tehát mondjuk képzeljük el azt, hogy mondjuk egy függőleges száron, ahol sehol semmiben nem tudunk viszonyítani, hogy mihez van egy belépő sebesség, mondjuk ami 420 km/h, a tetején nulla a sebesség, és mondjuk ezen a száron időben és térben elhelyezni úgy mondjuk egy forgatást, hogy mondjuk az középre essen, és egységes legyen a dinamikája neki. Amúgy ez mennyire könnyűnek tűnik, hogyha belegondolsz tényleg, de most, hogy mondod, hogy tulajdonképpen egyenesen... Hogy hol találd meg, hogy mi a nulla, hogy hol van az egyenes, azt látod valahol, vagy érzed? Horizontra repülünk, tehát van a szárny végén egy ilyen jelző, amit ráteszünk a horizontra. Na most ezt azért tényleg úgy kell elképzelni, hogy itt 1-2 fok számít. Tehát a függőleges az függőleges, hogyha már van benne 1-1,5 fok, akár előre-hátra, azt az éles szemű bírók azért kiszúrják, és azért nagyon komoly pontlevonás jár. Ugye ezt elmondtam néhány perce, vagy beharangozom, hogy 29 évesen kerültél először kapcsolatba a repüléssel, és akkor utána annyira megragadt, hogy akkor rögtön már a műrepülésbe csaptál bele, vagy te is végigjártad azt a ranglétát, amit én azt gondolom, hogy végig kell járni, hogy nem vitorlázó repülés. Mondjuk nem kimondottan a vitorlázó tehát már rögtön motoros géppel. Hanem lehet kezdeni azonnal a motoros géppel. Ezt, ahogy leszálltunk, akkor jött egy oktató, és azonnal elkezdtem gyakorlatilag repülni, akkor még 30 óra kellett ahhoz, hogy valaki szakszolgálati engedélyt szerezzen. Hát azóta változtak a szabályok, bizonyos értelemben szigorúbbak lettek, bizonyos értelemben lazábbak lettek, és ahogy ez megvan, akkor el tud kezdeni az ember műrepülni. Hát ez persze azért nem olyan egyszerű, mert akkoriban bomlott föl ugye ez a MHS-es rendszer, nem volt oktató, nem volt repülőgép, nem volt semmi, tehát nagyon nehéz körülmények között sikerült elkezdeni, de elkezdtük, csináltuk. Nem féltél, nem izgultál, amikor először mentél önállóan? Mondjuk egy csavart, vagy mondjuk tényleg csak a repülés, vagy amikor az először a műrepülés, amikor egy csavart, vagy egy dugóhúzat, nem tudom mit. Elindulni. Ezek azért nagy bátorság próbák, szóval amikor először repültem, akkor nagyon nagy hév volt, és én olyan 1,5 óra után mondtam az oktatómnak, hogy hát szerintem, ha kiszállnál, én azért itt leszállnék, és akkor ezt még úgy nem vette komolyan, aztán olyan 4 óra után mondtam neki, hogy most már tényleg jó lenne, hogyha kiszállna, aztán ő is mondta nekem, hogy... Úgy kiszállna, hogy egyedül repüljél? Igen, hogy szeretnék egyedül repülni, és akkor mondta, hogy most ez nem arról, ez nem kívánságműsor, most vagy azt csinálom, amit ő mond, vagy pedig akkor keresek egy másik oktatót, tehát ez egy kicsit úgy... De ez egyébként teljesen helyén való is a repülésben, és olyan 9 óra volt, hogy elengedett először egyedül, tehát 9 óra repidő után
Elengedett egyedül? Hát ez egy iskolakört kell képzelni, tehát ez az első egyedüli repülés, amikor az embernek azt mondják, hogy tessék, üljél be ott egyedül, és akkor egy iskolakör, ami gyakorlatilag egy felemelkedés, és a reptér körül egy ilyen kör, és egy ilyen leszállás. De ez azért... De pont a két legnehezebb dolog, nem, amit én gondolok. Tehát szerintem repülni fönt talán a legkönnyebb a három említett rész közül, a felszállás, a leszállás és maga a repülés, és persze most nem a műrepülést értem. Tehát akkor azért pont a két legnehezebb dolgot kell azért tökéletesen kivitelezni. Az egész repülés oktatás gyakorlatilag ez az alapja, hogy a fel- és a leszállás, tehát ez így kezdődik egy repülés tanítás, hogy addig iskolaköröznek. Jó, vannak légtérgyakorlatok, de az iskolakör a lényeg, amíg folyamatosan stabilan a le- és a felszállás nem megy. Ugye most nyáron Magyarországon volt Nyíregyházán talán ugye a műrepülő világbajnokság, és hosszú évek vagy évtizedek után rendezhetett Magyarország újra világbajnokságot. Te ezt megnyerted? Vagy egészen pontosan hogy néz ki? Te lettél az abszolút bajnok? Tehát most a világon te vagy a legjobb műrepülő? Hát az egyik, nagyon az örülnék, biztos, hogyha ez így lenne. Gyakorlatilag itt különböző számok vannak. Ez a 10. advanced kategóriás világbajnokság volt, ahol én a free programot nyertem meg. 4 kategória van, ugye van a Q program, a free program, jobban mondva 3, az unknown programot, és van az összetett. És én az összetettet nyertem meg, ez önálló világbajnoki számnak minősül. 50 évvel ezelőtt Katona Sándor volt Magyarországon szintén ebben a számban világbajnok, az 1962-ben rendezett budaörsi világbajnokságon. Azóta ebben a számban nem volt Magyarországon világbajnok. És te hány éve műrepülsz? Hát gyakorlatilag én ahogy elkezdtem repülni, ugye ott volt egy fél év, vagy pár hónap, inkább azt mondom, még megszereztem a szakszót, és én utána rögtön elkezdtem műrepülni. De az a típusú műrepülés, ugye az nyilvánvalóan egy alapműrepülés, amit elkezd az ember, tehát egy ilyen tovább képzi magát, tehát jön egy dugóhúzó, egy laborítás, egy bukfenc, egy legyező, aztán utána jön egy nagy váltás, mert van egy közepes szint, amihoz már megint egy fejlettebb gép kell, ugye komolyabb oktató is kell, amik ugye nem igazán álltak rendelkezésre, és a versenyei tanított? Hát a Péterrel nagyon jó kapcsolatot ápolunk, és például ott a világbajnokságra eljött, szurkolt nekem, és sokat tudott segíteni tanácsaival. Ő már amikor komolyabban ment ez a műrepülés, ő azért mindig ott volt mellettem, és mindig mondta, hogy na most ezt egy picit így, vagy egy picit úgy, amik borzasztó értékes információk, mert az ember magától nagyon sok saját mindenre nem jön rá. Igen. Hát sok mindent megtapasztal az ember, de ezek az információk nagyon sokat érnek. Ha elmennél repülővel valahova, és egy film játszódna, tehát valami történne a pilótával, te egy nagy repülőt is le tudnál tenni, vagy tovább vinni, vagy oda vinni? Hát, nagyon remélem, hogy erre nem kerül sor. Ezek úgy vannak, hogy mindig típusvizsga kell egy adott... De nem, ez most egy film, és akkor megkérdezi a stewardess, hogy... Van valaki pilóta segítség, csapatban? Hát én azt gondolom, hogy egy ilyen helyzetben minden segítséget meg kellene adni, és valószínű, hogy meg tudnám oldani a feladatot némi segítséggel. Igen, csak az lenne a bónusz, hogy elvezetné, de közben néhány dugóhúzót megcsavarni. Figyeljetek! Egyébként tehát neked ez tölti ki az életedet? Tehát te profi sportoló vagy ez kvázi amatőr kategória, és neked van egy polgári foglalkozásod? Hát nagyrészt egyébként szinte csak a repülés van, mármint a sport szempontjából. Ezen a szinten nem lehet már másképp csinálni. Tehát rengeteg... De ez azt jelenti, hogy felkelsz reggel, és kimész edzésre Budaörsre? Gyakorlatilag ugyanígy néz ki, felkelek reggel, és kimegyek Kiskunlachházára edzésre, ahol van körülbelül 3 légtér. Ez mondjuk 3 repülés? 3 repülés, így alapjában ez nem mond, azt mondja az ember, hogy repül 3-szor 10-15 percet. Igen, de előtte erre van mondjuk előtte legalább egy 1 órás mentális felkészülés. Ugye ezeknél a repüléseknél nagyon komoly terhelések érik az embert fizikálisan, tehát ilyen plusz 10, mínusz 10 G között repül az ember ilyen versenyszerű repülés esetén. És utána pedig van 1 óra legalább, amíg az edzővel átbeszéljük Talabos Gabival, Borosnyai Karcsóval, hogy mi volt, mit lehetett volna jobban csinálni. De most, ha így vesszük, hogy az ember a 3. repülése után már gyakorlatilag hulla, nem él. Aha. És már be is esteredett. És akkor utána még van egy fizikális edzés, tehát hogy ugye kondiba kell magát az embernek tartani, hogy ez bírja. Én is rengeteget kerékpározom, jégkorongozom, mindenféle sportokat űzök azért, hogy fizikálisan megyen, és akkor utána még, hogyha van idő,
Akkor lénártágival Akkor esténként megnősülsz. jön a mentál tréning, autonóm tréning, ahol fejbe folytatjuk ugyanezt, tehát egy nagyon kemény felkészülés. Hát Tamás, hosszan lehetne még folytatni. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Még egyszer gratulálunk. Nagyon És hát szépen köszönöm. reméljük, hogy Ügyes még vagy, és azért sokat remélem, hogy hallunk. egyszer majd, ha megyünk valahova, akkor Majd téged átveszed a gépet, és csinálunk egy dugóhúzót, vagy egy Majd téged pörgést. megpörget. jó? Engem is megpörgethet. Köszönjük szépen. Szeretettel várlak, hogyha gondolod. Oké. Köszönjük Hello. szépen. Köszönöm szépen.